Rudó herceg. Írta Frívald Ruben. Szóljon a mese elsősorban bátortalan önmagadnak. Első ének. Hegyvidéki tulipánok. Expozíció. Ott, hol a dú ered, messziföldi Tündérország lágyalében, hegyvidéken, onnan ered a történet. Széltől úvott legelőktől hámzseg, emberöltők óta csendes kertek, fölötte pedig a kék ég, s a várból kinőtt kastély. Már a csembaló szava sem szálloj zengőn, daliásan fennáll, mint akkor, mint azelőtt, a nagy szabadság viadala előtt. Romokban Bastille erődje, fejek hullnak, népek tengere legyőzte. Ezért is félte tán a viszályt, az utolsó keleti kiskirály. Rudó herceg ki más, ki kastélyát csak el nem hagyá, testét őrizve, függönyeit láncra verve, sötétbe burkolva a palota termeket. Parasztól fél, mi mástól, egy ezredéves nagy hibától. Mit ő maga nem követett, ősei mérgezték velük a földeket. Üresen állnak, gazban legelők, rétek, skertek, tarlómezők. Üresen áll a pajta, s a gazda erre végtelen töpreng borkőzös fejjel. Mi nagy fájdalom, Isten, te jóságos úr, szánalom! Fehér fiat kárhozni hagytad? Egymagam, egy palota markaiban. Vagytán, ha úgy védj fiadnak, vess véget az ördögítalnak, száradjon ki a pince, hogy ne lássalak többé téged. Szellemed miért nem istápol, ha már a gyertya sem pislákol, s én magam se találom tükörteremben egykori családom. Éltünk itt, s haltunk vala, de sosem mondtuk valaha, hogy ennek a kastélynak van nálad nagyobb ura. Most mégis sötétbe borult nekem ittas elmém is a lelkem. Remegő kezemmel csak még egy pohárt emelek fel. Hogy lássak sötét teremben égi víziót, mi a földön fekve felfest elém egy jobb kort. Lám, így végzi egy hercegi úr. 7 dombon és 7 patakon át kertünk tulipányai nyíltak csupán. Jószerivel, jóborral ma is hibázom, ugyanígy látom sanyarú világom. Tönkre menvén józanodva beszélek, mindez csak maga az enyészet. Az, mi nékem is osztályrészem, sors által megírt végzet. Utolsó koporsó leszek csupán, anyám és apám után. S ha a kastélyt leomlasztja a viszály, talán itt az utolsó király. Talán meghalok, eltemetnek lakályok, tántorogva kötelet úgysem találok. Kiugrom az ablakon, felfekszem, tüdőbajom úgy is leteper. Fulladozni arannyal bevont födelén, ezüst csilláros termek közepén. Ezt nem tudja a forrongó nép, s nem tudja, mit érzek én. Táncoltak szememben az angyalok, melyek csak úgy a plafonon, akár az egykori nyári alkonyon táncoltak a festő előtt egykoron. Ilyen érzések látszanak vonzónak, ha kinyitom a míves hordókat. Belőlem megered a nedű csendben, mely megoldja nyelvem. Néha már megomlott, megkopott kis arcokon, Rudó herceg eddig időzve, mit sem halva, vendége érkezett. Kopogott a 100-szor, ha nem 1000, s kelet királya egyszer sem felel. Ki az, ki lehet, miféle népek ki rájött, hogy még élek? Ki az, ki birtokomra lépett? Engem keres és határt sértett. Rudó herceg eltűnni készül végül utoljára, nemzedéke végzetéül. Árnyál a vaskapu mögött, csukjás haramia vagy körözött. Ki talán ma tolvajként a hercegbe egy rocsdás kis szúrkebelbe. Levél csúszson a vaskapun át, pecséttel, aranysorral kodifikálták. Levéljű, s az árny tova suhan. Rudó herceg megnyugodhat.
Álom csupán, csak képzelem. Talán mérgezett a pergamen. A levél még 4 éjjelen, s napon heverni kénytelen. Fordalta is kíváncsiság gazdagon, forgolódott éjjelen, nappalon, addig-addig gondolkodott, egyszer csak kiúzanodott. Felvevé herceg, hogy értse miértjét, ódon kapja Le Pleuresson ékét. Régi emlékek között merengve, régi ismerőst köszönthet. Lipót király pecsétje, bécsi udvar ékessége. Mit keres a levél nálam? Régi barátom megtalálhat. Oly rég nem láttam, s most akar, üzeni is, hogy siessek hamar. Esküvő lesz a kertben tavasszal, egész sömbrún beborul arannyal. Mi hír ez nekem? Talán egyetlen gyógyír lehet, mi megment, s egy új életre buzdít. Ha más nem, reményre szólít. Rudó herceg kitárta kapuját, érkezett is minden jobbágy, hogy tüstént megpakolják hintóját, s elviessen minden míves portékát. Szürke szívét szabadon hagyta, egy reménynek mindenét odaadta. Elindulok én, ha meghívnak, hisz tulipánjaim tám már sosem nyílnak. Második ének. Ének az Alpokban. 2 gebeló húzta hintóját, svájci kantonokon megsált. Csak úgy húzták tova, mintha már sosem fordulnának vissza. Messze-messze bázeli hegyeken is túl, napokon és heteken át szakadatlanul, a herceg karcos nyelvű, szúró szemű emberek közt vesztegálni kényszerű. Fogadóból fogadóba talál, koldus dolga jobb is akár, de nem Rudó hercegnek, kit szinte kocsisai etetnek. Utatlan utakon át fuldoklik, köhög, kelet királya vészesen hörög. Csak érjek oda, reméli magában fájdalmasan noha. Tán kikúrálnak, tán megjavulok, Alpok szelei, hát tanuljatok. Torkom kényét ti nem javítjátok, csak kínjaim fokozzátok. Pilátus hegye alatt sem állhatunk meg, siessünk csak osztrák földnek. Ott már nem látnak árgus szemek, s tán kevésbé is gyűlölnek. Miről beszéle is én, mi ostoba? Rudó hercegnek ez nem otthona. Te meglelem, vagy elkopok, moha leszek, széltépte dombokon. Szólál kocsis urának rohanvást, Zürichentúl már Vorarlberg. Kitartást, uram, kitartást, hiszen már lázat sem ver. Jobban leszek, értettem, ne aggódj, jószolgám, érettem. Hideg hegyek, vad fenyvesek, zord a táj, zordin lelkemnek. Rudó herceg megérkezi Habsburgok öléráste felé, hol várják őt testvérin, önzetlen szeretettel érzékin. Még pár nap bizony, de szalad a hintó, őt itt nem várja nyaktiló és végzetes bitó. Wildspitzén át Innsbruckig, gletszervágó szél zúgott végig, szakadékok mentén itt-ott, néhol a hintó is megingott. Tiroli népek nézték, mint távcsőtükrök, majd tehenek és legelők, havasi kürtök egyszerre zendültek mezőkről, felfelújult erőből. Mi ez a hang, hercegem? Angyalok szólnak alpesi hegyekben. Tán elragadnak, vagy megáldnak, havasi kürtök éjjelig dalolnának. Mit mondhatnék, jó szolgám? Csengő bongó réteken lomhán tiroli népek várnak engem, hogy minden mást, bajt itt elfeledjek. Térjünk be egy fogadóba tüstént, ó kocsisom, jobb érzetem ügyén. Ha nem is értik, mit mondasz, ne félj, csak kiálts egy jó tiroli sörért. Fejét fogja szolgálója? Ó Istenem, én uram meggárgyult ma, hiszen nem bírja francia szív ezt. Övé a jó bor, temérdek. Nem hallod, mit mondok, Augustin? Ma sört kívánok, a bajból az húz ki. Úgy is lett, a hintón megállt.
egy útszéli poros kocsmába kiszállt. Aranyos csizmám, ezüst gombjaim, angyalos hintóm, paraszti vágyaim. Ugye itt ma Tirol jobbágyai, senki sem fog nekem ártani. Hozzá a szolgáló korsókat temérdek, Rudó herceg fatönkasztala elébe. Odakint csak egymagában végtelen, a messziségbe csendben tévelyeg. Láttál már ilyet, szolgavérem, frank királyt, ki porba tévedt, s egy maláta soron elregélhet egy régi-régi történetet. Ősi mesék, meg annyi lord, családi emlék több sose volt. Pár sor elméjébe hatol, a herceg így hosszasan dalol. Leszáll a nap végül az égről, sötétbe borul a szikla a nagy kéktől. Amott a magasban felhők ölelgetik, Hohenwerfen várának kapitális köveit. Völgyben a patakok, fölöttük sziklák, lent út kanyarog. Temérdek állat, zergik, mormoták, mintha csak mindig őt várták. Friss tájon ódon nagy hegyek, melyeket mind-mind egy nemes, főúr és báró, osztrák főherceg kastélyjal ajándékozta meg. Építenék ide tündérkertet, tulipánoknak bizony jó lenne. Hozatnék üveget, meg annyi tükrömet, minden fény táncolhatna örök köröket. Képzeld csak el, drága szolgám, kilátóból a felhőket falhatnám. Talán fel sem mászhatnánk oly magas, ott már minden csupa havas. Szép ötletek, jó gazdám. Aztán gondolja, jön majd egy madám. Madám vagy sem, egyre megy. Rudó herceg szívét még egy sem nyerte el. Harmadik ének. Egy sét a Schönbrunnban. Odafent is látta a jóisten, micsoda egyességet kötöttek nevében. Aranyos Schönbrunn drága, csicsergő, virágzó ölében. Rudó herceg is felüdült, ám nem a templomi eskün. Mindinkább lett boldog, gondtalan, hogy a virágzó város keblére fogadta. Weng főherceg esküvője tán puritán, hisz csak egy kastélyba fogadták. Főhercegnek járhat hintó, ha megvan a temérdek, ezüstös birtok. Birtokok, mely összekötik a milliókat, ezerszínű birodalmát Lipótnak, Stájerországtól, Brassón át Pest-Budától, s ameddig a szem ellát. Mi tagadás, pár család kezében itt, osztrák színekben talán az egész világ, a kert, a folyós, a rónaság. Hofburgban nem szállhat meg, még az aranyvérű Weng sem, kinek dicsőségére Bécs, mint a diadalt ünnepelne épp. Esküvő ide vagy oda, temérdek étel, lakoma, a herceget meg nem ingatja, jóformán pihen, oda sem pillantva. Egyik márványteremből a másikba, ilyen palotában az Isten sem lakhatna. Szép daliás ajtón álló brigádok nyitják, csukják-e pompás világot. Rudó herceg meg csak fuldoklik. Mi lesz így? Túlontúl aggódik. Tán holnap fel sem kelek? Vagy ha úgy, az ördögök visznek el? Bár az alpesi levegő karcolt a torkát, Schönbrunban panaszát orvosolták. Hosszú volt az ünneplés biza, távozni ennyi idő után igen nagy hiba. Lakója nem csak ő meg annyi csodának, ezernyi osztrák tündöklő szabának. Ott lakott Clementin úrnő, kinek szánta Weng főherceget a teremtő. Reggelente gőzölgő teaillat áradt a mogyorószobától az évenfa irányába. Az úrnő házasként sem volt vidámabb, hiába. Habsburg lánynak ez élete iránya. Várt rá a bezártság és az öreg alak, recsegő padlós komorvárfalak. Stájerországban lán nem oly nagy öröm, mint itt, szőke Schönbrunn falai között. Itt nevelkedett, itt házasodott. Utolsó napjaiban csak várakozott. Imént ázott sarokszoba ablakában, de Rudó herceg állott ajtajában. Herzlich willkommen, Erzherzogin! Talán mit érzek, ez Alma Kölni? Mária Clementin von Österreich feláll, szemöldökét felkoncolál. Nem is ismerem az urat, kit keres? Velem beszélni önnek igen nagy vétek.
Hívom azonnal az ajtón állót, míves kardjára véredet szánom. Állj meg, kedves hölgy, hát nem látsz. Rudó herceg vagyok, ki más? Tudod, ki még körbe kísérte kertben, s aranyos perecet szorongattál kezedben. Sok éve volt, 10 is elmúlt közben, akkor még fényes kísérettel jöttem, te pedig csörgővel nyüzsögtél köröttem. Mindez oly régen már mögöttem. Kinyílottak Clementine szemei, könnyek akár a zápor ömlöttek ki. Zokogva borult eléje, s mondogatta. Miért lett fel az élet így otromba? Nyekereg a padlós, belép az öreg, szavát szegezi szépséges úrnőjéhez. Clementine feláll, füle szorongva. Neved zokon, néha goromba. Az ifjú lány sértődötten onnan egy másik szobába tovarohan. Ilyet se látott még kereke világ, hogy a király így szólítsa képe mását. Kézet csókol a francia sarj, a király pedig folytatja azt. Ne szánd meg, túlontúl nyafka, kastélyból kastélyba költözni alig ha akar. Pedig aztán tényleg jó dolga lesz, ez a venk nem olyan slekt. Nagyapja is minket szolgált, jó katona, megtette a hazáért dolgát. Lányom hajthatatlan szüntelem. Baj már néki, ha szülni kell. Holott egy ilyen lánynak más feladat nem igen járna. Jobb is, ha nem szül, magában a herceg derül. Ilyen jellemek hatására csak a bajt hozná családjára. Míg bánt az egyik szobában nevettek, másikban könnyek közt temettek. Odakint zúgolódott a hatalmas kert, s minden levelet nyugati szél rázott meg. Lipót király francia kegyeltje, aligha nem Rudó herceg személyesen. Nem véletlen így az egyik nap, ketten kísérettel sétára indultak. Sokan tudják, csodakert ez, világ legnagyobbja, mit a francia irigyelt. Most pedig a legszebb s legnyugodtabb, nem olyan, mint barátja a nyugati honba. Ha létezik francia s angol kert, bizony, osztráknak is lenni kell. Fentről a madár nem szabályosnak látná, inkább olyannak, minek Isten formálná. Rózsák, tulipánok, árvácskák, meg annyi virág álom vár. Szépséges sorok, ősi szobrok, mind egy régi korból hozott. Itt van mind a sorban, Artemisia, Calliope, Brutus és Lucrécia, Angerona, Omphale. Ókori hősök és ősök, nem hiába, Homérosz összes tolvonása itt állnak a kastély útjában, míg kifog rajtuk az idő múlása. Ura a végtelen birodalomnak látta, Rudó herceget környékezi a bánat. Így kérlelhetetlenül egymagában, az uralkodó hát a kertben megtalálta. Mi baj van, messzi vérem? Hát, ha érteni vélem, ha egyáltalán tudom-e oldani bánatát, hogy ne keltse örök halott látszatát. Rudó herceg száját emeli szavára. Nem tud ezen segíteni senki palástja. Otthonomat az ördög, lelkemet a magány rágja, s taposra hányja veti magát. Frankonban felírás lett az értelem, konvent ült a király helyébe. Ma jakobinus, holnap zsirondi, nyaktilót együtt használják ki. Robespierre vagy Danton új szentként egyre megy, végén talán egyként. Isten fiaként hegykén, az ördög a liben, poklon porvadba megpihen. Nincs nekem már ott helyem, parasztot lázíts, polgárá nevez. Sorra lángolnak fel az udvarok, s hullnak a nemes fejek ott nyugaton. Ha hazamegyek, enyém a következő. Így bont törvényt egy istentelen eskü. Paraszból kardáltan nem lesz senki Istennek újonnan magasbrendű. Megfogál a herceget csak ugyan. Ma még diktál, holnap a kapuban egy jobb kort, új ígérettel kínál. Ez az életrendje, te frank kiskirály. Mégis hogy mondhatod királyként, hogy már nem annyira fontos a királykép? Feladnánk, mit őseink védtek, s érte harcoltak, hogy egy új kor minket döntsön a nyomorba? Nevet a király, kacogált a kertjén. Ugyan, hát ez teljesen fertig.
Higgye a nép azt, mit szájukba adunk, húst vagy körtét, egyre megy. A lényeg, hogy szájukat sose hagyjuk üresen. Mindig legyen bennük az előző fogás íze, kibírják így, ha nem találunk rögvest. Másképp felkelnek, akkor nem lesz tűzszünet. Hova mehetnék, hol fogadnak engem? Itt, francia, kutyának sem kell. Megvernek, s megaláznak nemesként, miként rongyot, eltiprának. Zavart elmét, barátom, felelte. Kísérd el Bankrokont keletre, elő a kocsit, hintót, ahogy mondom én, egész ménest kívánok eléd. Felvidéken, Tótokhonában úgy hiszem, megleled, mint neked szánt a jóisten. Van ott ám élet, s üres kastélyom. Indulj útnak, utol se érjen árnyékod. Tartsunk bennük a hitet, egyszer helyünkben ám majd ők is félistenek sorába kerülnek. Noha sovány vigasz, tisztán látható, parascsontja még a kutyánknak sem való. Ez nem játék, nem babra megy, harsogál, rikácsolá azonnal a herceg. Itt még szép minden, vidámak az emberek, de nyugatra sötétbe borultak már a fellegek. Hát akkor menj még keletebbre, mint még én tartok öblös tenyeremben. Ott még a nap is ugyanígy kell fel, de már más nyelven szólítanak meg. Tenni én mit sem tudok lelkedért, csomagoltatok jó bort kedvedért. Pár keblest, mi engem is megfogott, gondot az még sosem okozott. Nem, gondot sosem. Nektek, szabadkozik a herceg. De jót sem, s mi több, én már lemondtam a kegyről. Nincs ez a perc, s nincs ez az óra, mely engem meggyógyíthatna. Ha az ott van a Tóthonban, még akkor sem, de megyek akkor is, ha koporsóban hoznak el. 4. ének. A liptói monda. Zakatolt a hintók sora 4 nappalon hegyvölgyön át, kísérte az osztrák tömeg legények és daliás katonák. Trencsin Zilánynőre is hazudik, pihenőre egy város sem tárná kapuit. A hintus csak harsogja a többinek, tovább, csak tovább a völgyeknek. Rudó herceg a hintóban még 2 napig, kedvtelen szörmébe gubózik nyakig. Mint a céljába emelnék, temérdek sokan, de ő maga azt sem tudja, az hol van. Szóljatok hát, mennyi van még hátra? Minden kísérő szoborként hallgat hátha. Ám Rudó herceg temérdek csend után sarkára áll és felkiált. 6 napja, 6 éjjel csak zörög a kerék, útunk végének nyomát se látom még. Legalább álljunk meg, ahol az Isten is akarja. Kifulladt paripák legeljenek amarra. Ez már Horeronyi, dombvidékek ősanyja, amerre szem ellát, falvak fekszenek rajta. Folyók szelik, temérdekerdő uralja, körötte legelő, mint a paradicsomban. Megáll minden kerék, legközelebbi falu szélén, Rudó herceg szekerére is rászáll az éj. Az ifjú viszont nem alszik, tette már eleget. Kísérettel a falu kocsmájába vedel. Itt nincs záróra, rájuk száll az éji térkép. Maradnak, míg az utolsó haza nem tér. Földpadló és gerendák, istálló ez mégis, Rudó herceg otthonának érzi. Csapra verik a hordó, dől az áldott nedű, a kísérők arcára azonban nem költözik derű. Vigyázzák az ifjú minden lépését, ha kell, kardélre hányják a falu népét. A tótok azonban jámbor szegények, vendéget fogadnak és részegítnek, helyi kocsmában isznak, s virulnak, ebben még Rudó hercegnek is kijuthat. Oda is verődik nem csak Tóth, de magyar és szász is úgy, hogy együtt mulassanak azon ott, mit a nép szájról szájra hord. Rudó herceg pedig a sarokban hallgat, a nagyöregek mindenkit leuralnak. Érces vitában és cselszövésben, mintha minden regét ismernének. Kicsoda volt Juray Jánosig, kit senki a regékben áll nem tántorít, ki bátran élt és aranyért kerget, rettegte kereke Liptón minden ember. A másik sarokban ül egy aszott öreg, vénebb, mint a vágforrási kövek. Az szól most bátran a herceghez, kinek esete még nem volt a jellemhez.
rágyújt sóhajtva a vaskos pipára, szemét hunja látszólag imára. Érzi az ifjú, mi kínzó beteg, sejti, mi nyugtathatja meg. Nem vagy te se kuruc, se labanc, még csak nem is itteni paraszt. Messziről jöttél, ez meglátszik, szemed egy jobb életre vágyik. Nem csak szemem, haj, te öreg, fáradt szívemet sértik a rozsdás szögek. Nekem már más nem marad, csak a bor, s végül utánam egy halotti tor. De ha mindezt érthetnéd, asszonyi ölelést aligha érezném. Nem segít a mámor és vigalom, nem érzem csókokat ajkamon. Nyughass, fiam, légy akárki, tartsd füled, súgom neked már is. Nincs neked fájdalmad, csak méltatlan úri fő legyél, s így céltalan. Mondd meg, bátyám, mondd nekem, az én vérségem mit tehet? Szánkba kaptunk minden éden falatot, s észre sem vesszük, egyedül maradtunk. Utolsó törött ág vagyok, családom korhat fáján, s úgy érzem, több levél nem terem fa ágán. Ide hallgass te, messzi fa messzi ága, rátalálhatsz még igaz csodákra. Nem hiszel majd nekem, sejteni vélem, de ennyit igazán megtennék érted. Liptóban ered szájról szájra, hogy odafent a tenger szemén csodákat látnak. Csak a rátermet láthatják csodák forrását, s a szépséges ázbjetát. Éles sziklák ölében éle lány rabságban, körötte az égi ár. Egy tó közepén vár megmentőre, de csak csellel mondhatnád szeretődnek. Örökre száműzték egy apró szigetre, ott ücsörög, s vár igaz megmentőre. Ázbjete fogja a holdnak, s gyilkosa minden udvarlónak. Halállal távoznak legtöbben onnan, átkosköves tó, míg rajtszárá változtat. Életedbe kerülhet-e veszélyes út, cserébe te leszel minden felett úr. Ha egyetlen tanácsot megfogadsz, forogjon fejedben a gondolat. Ne tedd vízbe a lábad, mert ott minden így tévő halott. Akkor mit tegyek hát? Fordul a mesélőhöz a herceg át, ő pedig lehunja szemét újra. Sóhajt, válaszát halkan odasúgja. Fedezz fel magad. Ez az ember titka mélyen alant. Ha nem tudod meg ki vagy, sosem térhetsz a mélyből vissza. Senki vagyok, egy herceg csupán, s lásd ennek igaz okán, még a korcsman népe se lát magánál feljebb már. Engem senki se szerethet. Rendjén van ez. Nem téged kell szeretni mostan, neked kell érezni jobban. Menj, tégy próbát, hozd el szépséges alzbjátát. Könnyes szemmel fordul vissza a herceg, de az öreg felállt, s eltűnt a teremben. Lehúzta az utolsó kort borát, befejezte az ímulatást. Kitér a kocsmából az ifjú herceg, mellé 2 delceg őrterem. Őket nem engedi nyugovóra, 3 még éjszaka tovább indulnak. Eltűnnek a fák sűrűjében, át minden mezőségen. Liptó fenyvesein is túlra, fel magasra, egyenest az égi tónak. 5. ének. Az égi tó. Éjszaka kelnek át a fehér vágón az utazók, a csillagok sem mutatnak számukra útmutatót. A felhők fették a holdat és hatalmas térképet, míg sötét tájon rányomták bélyegét mindenre. Ha eltéved a herceg, rossz gerincre mászik, mind odaveszhetnek az utolsó szálig. Néha a tisztáson meglátszik egy falu fénye, elátványra senki sem számít ízszépre. Fönt az Isten, faluban a békesség, a herceg körött sötét erdő réges-rég. A pásztor és a vadász jár erre, ki ember, itt nem állhatnak meg,
közeleg a reggel. Nem viselik a tótok az idegent, jobb, ha nem lépnek tiltott földre idefent. Dombok és hegyvölgyek zord hazája, a Tátrában nehezen talál az utazó barátra. Tovább kell haladni, a csendélet megtörik. A kíséret a dombos polyánán felszökik. Tüzet nem raknak, nem állhatnak meg. A kíséret kérlel, de a herceg csak tovább vezet. Visszaérünk, mire keresnének. Herceg uram, egy nap eltelt, s még egy éjjel. Nem érdekli a herceget az idő múlása, csak talán rátalálhat saját útjára. Fejében csak az jár, igaz a mese, éle Ázbieta, vagy nem igaz a felesem. Mi az a próba, mi életébe kerülhet, miért eddig mind halálba merültek? Nincs tarsajában sem csel, sem ármány, csak a remény családja utolsó ágán. Ha ez a végzete, ő büszkén tart oda. Ha pedig leendő élete, akkor új otthona. Végig tekint a herceg a hajnali tájon, mit festett az Isten aranyos vásznon. Kriván a messzeségben, előttük dolinák, s a lomnici csúcs, mit elhagy a holdvilág. Első fények előtt sziklák közé merészkednek, s a mászás sem tűnt elsőre veszélyesnek. Hevesen csevegnek a kísérők, mit sem sejtve. Nem sejtették, hogy meg vannak figyelve. Ropognak az apró kövek, valaki jár köröttük. Árnyékok vetődnek a sziklákra fölöttük. Kivonja a herceg a rémfele kardját, elvesztik az ólálkodó farkasok bizalmát. Beletöri egybe kardját a herceg, de legalább megforgatta benne. Kevésnek bizonyul a védelem, az első kísérőt széttépik azon az éjjelen. A második felsegíti herceget magos sziklára, hogy ne itt találjon végső kínjára. A másodikat is eztán felfalják, a herceget azonban el nem kaphatják. Mászik a herceg, remegnek tagjai, csak el ne fáradjanak gyönge karjai. Ha lezuhan, hamar vacsorává válik, farkasfalka csak győzze kivárni. Nem adja fel egymaga sem, felkapaszkodik egy lapos bércre. Teste zihál, átjárja a félelem, szerencsés, nem érte oly sok sírelem. Egyedül maradt, megvédték életét. Értelelte sziklák köz két társa végzetét. Most fentről kémlelhette a poprádi tájat alább, mindvégig fejében járt. Mégis hogyan tovább? Oda veszett élelme és fegyvere, elbánt velük a szlávok ősi árdeje. Félelmében végül tovább indul, utol ne érjék és széttépjék zordul. Feljő az első napfény, s elvakítja. Ő végül elterül, lelkét simítja. Gyémántként csorog a fényben könnye alá, nem sejti, hogy van, ki vigyázna ő rá. Feladná a nagy utazást ezen a ponton, készül levetni magát a kiálló hegyoromról. Odalánt azonban nem születik új sírhant. Szólítja a herceget egy sejtelmes hang. Tudsz repülni? Kérdezi a háta mögül, a herceg lelke ijedten elhűl. Lassan megfordul a hegyorom szélén, egy manó ül a kikericsek mélyén. Ez már a végzetem, kételkedik a herceg. A zerzet feláll, s eképpen fecseg. A farkas sem mászik fel ezen a hegyormon? Megleptél ezzel, bevallom. Ki vagy te? Felelj nekem! S ha nem teszem, ugyan mit teszel? Leugrom, s majd egy farkasszáj benyel. Csak rajta, úgysem hiszem el. Lenéz a mélybe a herceg, majd vissza a szerzetre. Hogy hívnak? Felelj nekem! Kilép a sziklára, és a herceg előtt terem. Malimudri vagyok, örvendek, vándor úr. Nem-e földinek látszol, fiatal arcod is új? Ahogy a tied is nékem, oldódik a herceg. Manót még nem látott életében, bezzeg. Biztos csak képzellek, rázza meg a fejét. Malimudri pedig áldöl, s henyel. Mindenki ezt hiszi, már megszoktam, mert nem találkoznak lent igazi manóval. Vág az eszed, ifjú úr, rajtad biztosan nem fognak ki az égitó. Te tudod, hol van ez a hely? Azt is tudom, hogy te azért másztál ide fel.
Ha nem mászom, megesznek a farkasok. Ez volt az első alkalom? Sosem öltem még kapitális vadat. Csoda, hogy nem vagy marék hússzafat. Félve kérdezi újra a herceg. Te ismered az utat feljebb? Ismerem az utat, ez természetes, de attól tartok, nem segíthetek. Nélküled bizton elveszek. Láss, semmim sem maradt. Az egyetlen az ismeretlen célom, ami valahol a távolban megmaradt. Válaszolj egy kérdésemre, s meglátom, méltó vagy-e, hogy én legyek a párod. Megijed a herceg lefagy orcája. Fél, megfogja el Malimudri próbája. Mit kezdenél temérdek arannyal, vagy ha úgy, vinnéd-e magaddal? Megrázza fejét hamar a herceg. Hát mit számít az nekem? Megvakarja fejét az apró manó. Te más vagy? Tisztán látható. Nem a pénz hozott ide, az van temérdek. Békét és magamat keresem. Talán megérdemlett tanácsom. Jobb embert alig, ha sikerült találnom. Jobbat, mint én, nem nehéz. Alig, ha sem vagyok elég merész. Mégis eljöttél idáig? Meg volt írva, s nem tudtad ez idáig. Ha úgy, én tudom a titkok nyitját, hogyan nyer meg szépséges Ázbietát. A herceg vezetője lesz hát Malimudri, régi ösvényen kell oda feljutni. Lomnicka dolina aranyos ölébe, csak az ég tornyosul köréje. Legmagasabb hegyoron Kárpátok bércein, a Tátra gyakran havas mezein. Az Isten is így szépnek látja, egy birodalom ékes gyémántja. Ott fönn, az égi tó közepén állt egy sziget, melyen termett az égkék harangvirágliget. A közepén állt egy női kőszobor, arca ódon, végtelen búskomor. Ez a szobor volt a lány, kit keresett. Szépséges Ázbieta, akiért mindenki epedett. A herceg viszont nem egy kőhalmot várt. Malimudritól választ kap hát. Ne tévesszem meg a látszat, csak nappal ül arcán a bánat. Mindenhol tölte éjjel életszál belé, s várja igaz megmentőjét. Könnyei is mézként ült ki arcán, figyelte, kik fekszenek aranyként a tó alján. Ez hát az átok, miről Ázbieta nem tehet, csapdába csalt akaratlan minden lelket. A vízbe nem léphetek, már hallottam, arannyá válnék azonnal. Sokan próbálkoztak kötéllel, csónakkal, ma már mind dalolnak a holtakkal. De te, úgy hiszem, tudod, mi a megoldás. Agyad forog, nem okozol csalódást. Hát akkor ki vele, hogy sikerülhet? Előtte kössük meg egyezményünket. Miféle üzletet kötnél te velem, s ugye nem vernéd át a fejem? Vidd el a lányt, s hagyd itt az aranyat, amely, ha közel lépsz, megigézi agyadat. Engem nem érdekel, korábban elmondtam. Átvertek párszor, s már megszoktam. Miért tenném? Több a pénzem, mint bárkinek. Igaz, csak rám hagyták a földiek. Honnan jöttél? A völgyből vagy a vágtól? Sokkal messzebb, általad ismeretlen tájról. Ki vagy te, ismeretlen délceg? A nevem Rudó herceg. Úgy tud, herceg úr, utaznunk kell a célért. A titok nyitja messze van, a Gorálok földjén. Merre van az? Nem ismerem. Ősi ez a táj. Előttünk ködös sziklák, s az erdei homály. Gyere, ifjú, a megoldás ott terem, a Tátrán túl, a Pianin gyepen, ahol sebes folyó vágja szikrázva az égben nyúló dunajáci sziklákat. Ott vár ránk az őserek Lásztor, mit hosszú ideje nem háborgatott vándor. A kamalduli tükör majd megmutatja, hogy engedsz Ázbietának szabad utat. Nem értelek, Malimudri, mondd, ki kell-e alkodni? Próbáliálsz, s ha megfelelsz, a remete odaadja majd neked. Tovább indul a céltól a két vándor, északnak a Kárpátok csúcsától. Nem állnak meg a Fehér Tátra völgyzugán, így utaznak ketten, túl a Magurán. 6. ének. A Gorálok földjén. A Kárpátokon túl ködös a táj, mint a gomoly felhők, úgy vonul át,
a végtelen zöldellő dombvidéken a szelíd birkanyáj. Csak néha bukkan fel egy-egy juhászkutya, kit jól megtanított mesterségére szenderkő ura. Csörgő patakok fakadnak a néma sziklákból, legbecsesebb táj a birodalmi kincstárból. Egy sziklaszírten hegedül egy fiatal gorál, lágy dallama szól, mint egy szláv memoár. Kék a mellénye, tollas a kalapja, az Isten teremtette oda a magasba. Alatta táncolnak az ifjú díszes párok, a hegedű szó mélyíti el köztük a románcot. Mi végül frigyként zárul a fa templomban, egymás ölébe borulhatnak. A mulató ifjak nem látják, csak a pásztor, ki kémleli Polyánát és a két vándort. A hegyi úton bandukol nem oly messze, Malimudri és Rudó herceg. Az éhes vándorok gyomra korog, ám forrásvíztől nem szárad ki az úri torok. Odahaza lőnék egy fácánt, fegyver nélküles csupán egy kósza ábránt. Csettint a manó és kuncok hevesen, egy közeli almafa gyümölcsöt terem sebesen. Szakajt róla éhesen a herceg párat, keresve sem találhatott volna jobb butitársat. Az életemet mentett folyton apró teremtés. Uprimnya, a herceg úr nem túl szerencsés. Furujáját fújja a távolodó pásztor tova, dallamára más irányt vesz a birkacsorda. A messzeségben zúgók fakadnak alább, felette Nedecvára kémleli az ősi határt. A köd falat emelt a helyes út elé, ezért indultak a Koronahegy lankái felé. Miért nem térünk be Nedecvárba, kis uraság? Ó, herceg, az nem lenne nagy mulatság. Urait északon annak is magyar, lágy hangot belül őrült szív takar. A várura úgy véled utunkat állná. Belépésünket bizonyos tártkarokkal várná, de zord urak az aranyat imádják. Elfelejthetnénk a klásztor irányát. Völgy mélyét a Dunajac mardossa sziklásra, amott egy gorál vigyázott temértek birkára. Mellettük friss legelők és sűrű ártők, mely alá szálltak a lomha fátyolos felhők. Tutajosok vonszolták fel a part mentén, majd végeztükkel pipázni kezdtek hegykén. Messziről látták a két érkező alakot, mindketten leemelték fejükről a kalapot. Malimudri mindeközben elrejtőzött, a herceg zubbonya tőle mélyen telítődött. Majd én beszélek, te csak tátogj, így csak én tudok így ősi szlávul. Dobre ráno, ti hapec! Malimudri, suttogta. Mit mondott ez? Páni, promassemi prosim! A manó azonban mondat után sem fordít. A két gorál összenéz, csodálkoznak. Nem találták jelét a saját vonásoknak. Mondd, hogy tutajjal vigyenek a kolostorig. Malimudri fordít, s nem okoskodik. A legények törik a fejüket, mi ez a furcsaság. Végül beszállt utajukba az ismeretlen uraság. Megkötik a szerelvény orrát, betolja a vízbe őket a két gorál. Nászeceztek cserveni klásztorú. Elvisznek, mondja a manó válaszul. Maradj csendben, gorál a manót nem tűri. Szihlupi, egyet sem láttak még feltűnni. Beszállnak hát a megkötött bárkába, a két gorál belöki a Dunajac árjába. Evezni kezdnek, s megfogják a sodrást, széllengeti bekecsükön a kék gojvát. Mardossák a hideg habokat utaj oldalát, a sebes víz megfaragtatott már pár kopja fát. Markolja is a herceg apró bárkája karzatát, s szinte érzi a sziklák öreg dohszagát. Minden orom más-más történetet mesél, a völgyek ekhója ismeretlen dalt zenél. Feltekint a csúcsok a tetejére, mintha várná egy régi jelenésre. Ők már a Pianinek mélyén barangolnak, szemben a 3 Korona-hegye magasodhat. Trizi koroniot szélného bohá, ktori pozorojú gyeleké szeverumorá. Valahol ott van a kanyargó folyóban, öngyilkosok sziklája egészen fogyóban. Távol a hét kővé vált szerzetes, kiknek tetteik oly rettenetes. Tiltott növényeket téptek a klásztornak, Isten büntette őket, hiába áldottak.
Nem látni, de biztosan ott van, az égig érő karmos szokolica. Fejük felett árnyékot vett minden kanyarban, magaslatok sziklaormai égi magasban. Nem sejti veszélyt egyetlen utazó sem, fülüket babonázta a nyugalmas csend. 3 zsiványrabló ugrik le magos szikláról, mint terebélyes, temérdek birka gyapjától. Élestől rávágják át a gorálok torkát, hamarosan elintézzék a herceg úr sorsát. A tutajt most senki se tartja óvó kezében, közelgő sziklának árnyéka is életük veszélye. Előbújik ekkor Malimudri a zubbony alól, ki társát bántja, sorszerű meglakol. Mérgező hangon a gyilkos lelkébe hatol, kérésére társát leszúrja irgalmatlanul. A manó megbabonázta a latorok elméjét, ám nem érte el hármuk gyengéjét. A másik rabló belökte vízbe társát, hogy szeméről levegye a manó átkát. A herceg beesett a cslónyak aljába, nem került így a zsivány karmába. Malimudri mindeközben látatlanul elharapta a tutaj köteleit váratlanul. A bárka orránál fogva szakadt ketté, Dunajác sodrással kettőt messze szállni. Ketté szakadt tutaj a goráloknak, nincs mi összetartsa hegyi pogányoknak. Míg a rablók magukhoz térnek, a 2 utazó tettek mezeére léptek. Fogd az evezőt, Rudó barátom, itt már nem segít tátrai varázsom. Vezess bárkánk a hullámon távol, hogy élve elérjük a vörös klásztort. Az életükre törők nem restek ám, másik tutajjal erednek az utazók után. Biztosan a kincset keresik szüntelen, a halál itt partalan küzdelem. Elére a 3 zsivány a hercegi bárkát, mikor felborulva ízlelik a Dunajec árját. Mellettük bukkan fel egy folyami szerzet, halálos rémület fogott el minden lelket. Vaskos nyálkás kezek húzzák le őket sorra, a vízből feltűnik egy békaember orra. Odalánt a lény elharapott minden torkot, kövek porlasztották szét a maradék csontot. Történteket nem ért is, néz a herceg ostobán. Ez vagyanoly volt, rég látott cimborám. Veszélyesnek tűnt, megöli őket tán. Jobb nem bésned a vízbe, drága uraság. Eljövendő sebes kanyarnál meglátták a célt. Hamar a tutaj köves partot ért. Ott magasodott a vörös klásztor, mit meg annyi gorálhegy máig palástól. 7. ének. A vörös kolostor. Hívhatjuk mi vörös kolostornak, Cservenével emítótok klásztornak. Károbertó jegyezte Kárthausi éket, hogy emeljenek itt tornyot szépen. Fel is emelték a klásztor egészét, csak huszita népek háborították a békét. Eztán Nedeci lett a birtok mágnás ura, majd a kamalduliak tettek keresztet kapura. Ego vobis vos mihi, áll a felirat. Remetesség kapuján hagyták a háziak. A birtok takaros és egyben kiátlan, kapufelirat alatt nem léphet át hitetlen. A 2 utazó azonban rálép a Szentföldekre, résnyire nyitott kaput hiába döngetne. A dvorból meg annyi út ágazott szerteszét, zavarodottan keresték a klásztor belsejét. A herbáriumon átindult a kutakodás, hogy a segítők kezet és tükröt megtalálják. A kerengőre lépve azonban mindketten megtorpantak némaságba veszve ijedten. A kerengő sarkaiba fordulva némán állnak, mérgezett szerzetesek semmit sem látnak. Mintha az őrület takarna rájuk ponyvát, véres kezeikkel a karmolt falat fogják. A herceg szóra biratná az egyik barátot, Malimudri osztja hamar a tanácsot. Ne szólj egy szót se, úgy érzem, sötét erő kavarog a falak közt mélyen. Isten hűszolgái közt itt a sátán, kegyetlen okkultizmus a béketáján. A 2 utazó így csendben átsurran, hatalmas ajtóra mindkettő rábukkan. Benyitnak óvatosan, de ez oly nehéz. Az ajtónak már eltelt egy 1000 év. Minden oly komor, eltűnt a mámor. Bent nincs Isten, csak rémálom. Nékem itt kell maradnom, nincs átlépés. E próbán segítenem igen nagy szabálysértés. Malimudri nélkül indul hát tovább a herceg,
Lelke kíváncsi, s még csak kétkedve retteg. A terem sötét és gyertya sehol, homályban úszott a karzati fülkesor. Egyként kis ablakon a terem végén szűrődött be a vakító fény. Körkörös nyomát a padlón hagyta, ereje vaksötéttel harcba csaptak. Rudó hercegnek a fény fedte csak fel, amit valójában a klásztor mélye rejt. Fedett volt a sötét csarnok, elvésztek az ősi fali rajzok. Freskók, mik elmesélték mindig, kik lakták itt kerengőt, s pincét. Csuhásokon egyként, mint tonzúra, kik tán visszatérnek egykor újra. A herceget ám csak üres terem várja, némi asztal és egy zsákruhás háta. Volt a nagy teremben rajtul más is, az asztal portékái okoztak extázist. Ahogy közelebb lépett, a herceg meglátta, tükrök sorakoznak, akár a láltárban. A strázsáló szerzetes azonban nem fordult feléjük azonnal. Arcát a herceg ám nem látta, elméjébe egy hang magát berágta. Jogos kérdés, ki sem mondod, mi vár rád ezen az úti ponton. E rémámot nem tudhatni, hova rontod, s tetézed önnön szörnyű sorsod. Hogy álmodsz ez kapitális kérdés, s apró társadat kint okkal fogja el a féltés. Ez hely valós, de szemednek nem igaz. Elmédet álom takarja ez apró vigaz. Ki vagy te? S mi folyik falakban? Difficile explacire, gyenge elméd hatalma. Hát akkor úgy, ha engem erre tartasz, tudod-e, értem, amit mondasz. Ide vezetett a manó, kit fukar szándék hajt. Elvenné tőled az aranyat, mit annyira óhajt. Nem veszi el, mert előre mindet odaadtam. Gazdag úrként tartom a csekély fogadalmat. Pusztán sóhajtásából ítélve ám a szerzetes, egy 1000 évnyi szokástól eltérve meglepett. Úgy nézel ki egészen, mint egy tolvaj, ám téged ide más szelek fújtak. Honnan tudod ezt, uram? Érdekel csak ugyan. Arcod még csak felém se fordítottad. Megfordul a zsákruhás egyenest a hercegnek, szemei csukva, arca, mint a halott embernek. Én vagyok az utolsó kamalduli barát, s e teremben én rajtam nem fog a halál. Legyen penge zsebedben vagy arany, fegyver csak egy van, mégpedig önmagad. Tükrödért jöttem, nem kertelek. A barát szemlehunyva halkan felnevet. Mint mindenki, lásd, itt mindenik fénylik. Tükrök sorakoztak az asztalon végig. Ugyanolyan volt külsőre mindegyik, ám a csapdát a halandók nem ismerik. Egy győzelmedben nem segít az erő, s szavad sem elég, ha igazán megnyerő. Mit kell tennem, mondd hát már! A barát a herceggel arrébb sétál. Az asztalon 5 tükörből 4 hamis, de te az igaziba nézhetsz bele csak is. S mi van, ha megszegem ezt szabályt, s elgördítem ezzel a legnagyobb akadályt? Ha meglátom, hogy rossz tükörbe nézel, váltságként a 2 szemedet cserébe kérem. Gondolkodik a herceg, mi ez beteg álom, szeme világát tétként felajánlott. Honnan tudhatná, melyik a valódi? Napestig lehetne ezen rágódni. Más-más szemben egy világ tükröződik vissza, de nem minden emberi szem világa tiszta. Legyen akárhogy, te már sejtheted, minden szempár egy kincset rejt nekem. Minden tükörben minden szem, már értem. Más világot lát az álma mögöttem mélyen. Kincs az annak, ki gyűjti mások világát, kulcs, mivel lelkünk kapuját kitárják. Választok egyet, s elbukom, vagy csellel is, de megtudom. E gondolat után a herceg nem rest,
az asztalról egy tükröt elvesz. A besütő nap felé fordítja azt, mi a barátot nyomban elvakítja. A bíra azonban most tehetetlen, hisz egy szabályt sem szegett meg. Másik kezével nyúl sorban a másodikért, csak meg ne lakoljon tetteiért. A barát ezt nem látja csukott szemmel, olyan alakot lát tükörben, mit más kedvel. A tükörben állt egy daliás lovag, mögötte ménes, temérdekerős lovak. Tudta a herceg, hogy ez nem önmaga, visszatette hát halkan az asztalra. A harmadik tükörben állt egy szerető, körötte párditák, csókért remegők. Tudta a herceg, hogy ez nem önmaga, visszatette hát halkan az asztalra. A negyedik tükörben egy koldus látott, ki a fagyos földön alamizsnára vágyott. Tudta a herceg, hogy ez nem önmaga, visszatette hát halkan az asztalra. Az ötödik tükörben iszákos volt, keze megremegett, hisz imádta a bort. Emlékezett a herceg, ki volt egykoron, minek emléke üldözte lépten nyomon. Már nem is gondol hasztalan szenvedésre, bátorság költözött szívébe útja ellenére. Tudta a herceg, hogy ez nem önmaga, visszatette hát halkan az asztalra. Oda nézett a több írás, végül azt látta, elfolytak a tükrök, csupán egy maradt nála. Egy, az igazi, a többit mind kizárva. Az volt, amivel csalt, a barátot kijátszva. Lassan felé fordult a herceg, és meglátta, hogy a barátot egy lidérc megszállta. Szeme kinyílt, de abban csak fehérség. Ajkát a patkányok réges-rég letépték. A hercegre támadott volna azonnal, ha a tükröt nem tartja felé hatalommal. Nézd én, mi vagy, te látod magadat! Megszereztem a tükröt, átvertem agyadat! A megtestesült gonosz támadni képtelen, kamaldul tükre ellene maga a védelem. A herceg kihátrál így a klásztorból, Malimudri könnyező szemekkel körtáncol. Hát sikerült, átverted a Mephistót! Mondhatni, barátom, egy igazi népírtót. S mégis honnan tudtad, melyik a valódi? Másban nem láttam magam körvonalazódni. Elmondod, mit mutat? Ki vagy te benne? Nem néztem bele, őt vakítottam szembe. Malimudri még mindig ugrál, örömmel tele. Hát most már szabad, nézd bele! Nem lát benne a herceg semmit, a tükörben saját maga rejlik. Ez tényleg az igazi, már látom. Saját arcképem ez, ahogy azt várom. Hát akkor siessünk, rikkant a Manó. A hold szinte tele, az égen látható. Így indult el a két hű barát, hogy kiszabadítsák szépséges Ázbjetát. 8. ének. Szépséges Ázbjete. Nap telítette fénnyel a vén holdkorongot, míg sötét égen egyetlen felhő sem tolongott. Magas csúcsok tündököltek örök hóban, mi tükörként fény lett az égi tóban. Visszatért fáradhatatlanul két barát, hisz megnyertek minden lehetetlen csatát. Egyetlen próba várt csupán a hercegre, hogy kiszabaduljon egyetlen kedveltje. Ott állt sziget közepén a könnyed szobor, csendes volt az 1000 halotti pokol. Meg annyi lélek aranyként lehelt végszóul, s maradtak rajcárként örök állandóul. Átbukott a hold az égi tó ölén, szikrázó fény ült a szobor kövén. Megváltozott az ódon fagyos trófea, életre kelt végre szépséges Ázbjete. Szürke hegyormok köze hamar változott át, Jezerő gyöngyéből fakadva fény lett a gát. Szoknyáját megrázta a náthárné gyévcsa, életre kelt herceg szemében a legenda. Lesétált a ragyogó lány a víztükörhöz, mosakodáshoz hajol az anyaföldhöz. A herceg hamar szikla mögé kúszott, látványtól észrevétlen magában felocsúdott. Lágy dallamat dúdol a szépség egymagában, nyugalom költözik a herceg mákasába. Kraina moja, krasna szia karály,
na tvojich vi udoli sumihaj. Hát ez lenne, társam, ez szép álomkép, kit ölel a tátra is tengernyi 100-szor szép. Ő az, herceg úr, mintha mindig álmodnék, kipirult ragyogó arca éjszaka is álomszép. Csendben közelíti meg vonzadalmas nőt, elé sorakoznak takarásba a törpefenyők. Szíve viszi közelebb az égi tóhoz, de aligha jutott remegő ajka szóhoz. Egy gördülő kő leplezte le végül őt, megijesztette a révült égi grófnőt. Szépséges Ázbieta a hercegre nézett, szemükben meg annyi szikra fény lett. Lép közelebb, nem árt a tóvize, Rudó hercegnek mégis szilárd a hite. A puszta látványa vonz, de nem lehet. Mali Mudri húzta hátra a babonázott úri fejet. Herceg úr, hát már érzed átkot, égító szemetre hím csalogató álmot. A lány nem ezt mondja, én is érzem, szeme sír, átkos ajka hazudik nékem. Vigy is, a lány is fogalja tó közepén, s tükör nélkül elveszett minden jövevény. Nekem azonban itt van cellájának kulcsa, hogy jussak át érte egyben, el nem hullva. Körbeméri herceg urat az apró barát, pengével közelíti a herceg nyakát. Ne rémülj meg, Rudó barátom, nézd, zubbonyod elvarázslom. Szemkötő fonódik hamar a herceg arcára, hogy támaszkodjék tiszta fejjel a hallásra. No így, már nem látod a csábító halált, azonban még fel kell fenned a nagy talányt. Bíznom kell benned, már látom, barátom, veled most a halált vagy megoldást találom. Tudta a herceg, hogy ez a végső próbatétel, bízni magában és egy idegenben teljességgel. A szerzetesem elhintette fülében már, Mali Mudri talán nem igaz barát. Vívódik egy távoli rém szavain sokáig, míg eszébe nem jutnak meg annyi csodáig. Sok ízben mentetted meg életem, s nem azért, mert elkerült a félelem. Tudtad te apróság, hogy betartom a szavam, mert nekem nem számít a temérdek arany. Akkor hát emel tükrödöt az ég felé, részedként irányítom a fényt lefelé. Megcsillant benne a hold vakító fénnyel, láthatatlan híd vetült a vízre kékkel. Ez volt az átjáró a kétségek vizén, csábító vonzalma akár a tengeri szirén. A hercegen most azonban nem fogott csábítás, fülében már nem csengett hazugnál szívás. A herceg nem bírja azonban vakságát, mielőtt a hídra lépne, lerázza bajtársát. A manó félteni kezdé Frank barátját, nehogy büszkeségében lelje halálát. Lerántja a híd peremén szeméről a kötést, ám nem okoz az aranyáhítat fejtörést. Háttalált a hídnak tükröt kémlelve, ez volt az átok ellen büszke védelme. Fordított látképet követve indul háttal, hogy keljen a fényes hídon végre által. Szemét le sem vette a kamalduli csodáról, míg elsőként le nem lépett a híd fokáról. Ujjait tördelte odát az ifjú lány, kiből már nem szólt a mérges halál. Olyan volt, mint mi emberek mind, szakadtá vált rajta a pongyola ing. Eltűnt a ragyogás és temérdek ámítás, véget ért az átkos örök csábítás. Ami megmaradt a lányból, az fakó, amolyan igazán mi közülünk való. Elsőként sikerült, trillárom, trillárom. Férfi nem lépett még át ezen akadályon. Sok próbán vesztek oda férfiak százai, idáig nem hulltak le Ázbieta láncai. Mondd, mióta vársz itt, apró kikerics, érintetlen meg annyi mohás gyöngykavics. Nem tudhatom, mikor született a hegy, néki teremtettem, mint öröközvegy. Ám itt vagyok már, ne félj tőlem, utam során odabent igencsak megnőttem. Trillárom, szép magos tátra apám, hát sorsként kezemet végül néki ad át. Remegő ajkad még félve is énekel, engem csupán egyetlen kérdés érdekel. Trillárom, ó, mondd, trillárom, leszel-e kedves párom?
Érzed vagy te is tudod, trillárom, kamaldul kincse mutatja valós világom. Fordíts ide a tükröt, hogy feltárjon, s szíved mélye fényében meglátszon. Rávetül Ázviatár a tükörfénye, benne köszön vissza a herceg képe. Lehetetlen, s mégsem álmodom már, teljes önmagam benned látom hát. Ezért lett a herceg a kiválasztott lám, igaz becsületért is megmentette Ázbiatát. Ő nem aranyért jött, nem is a lányért, csupán elveszett saját magáért. Állj mellém, s nézz tükörbe megint tulipán, e két alak, imlám most egyként puritán. Tágra nyílik a herceg két szép szeme, szemben állt vele önnön külseje. E tükörben benned önmagam látom, s lásd, nincs szebb magamnál e tájon. Legyen örökké miroá, nékem mementó, mi erősbb hat lelkemre, mint az ember szó. Össze is vonult el kikericsis tulipán, bátor herceg lelke immáron bonviván. Szabad-e szép lány minden porcikája, epedezi mindkettő kecses pillantása. Ajkaik összeértek végtelen látcsókban, míg összesimultak ketten szerelmes pózban. Egymásra talált a két magányos virágszál, csokorba fonódnak a fényes holdvilágnál. Megtalálta önmagát hát a délceg herceg, megtörvén átkot a hídon által mennek. Ott vár az apró barát táncolva, kacagva. Malimudri vágya teljesült, ahogy akarta. Hát imlám, te hős vagy, kutocs ne! Nem sikerült még egynek sem, tudod-e? Tudom, drága barátom, s értem miért. Mind maguk helyett jöttek ide valakiért. Kézen fogta az ifjú szépséges Ázbiatát, míg a tavat megtölti ezernyi aranydukát. A Manu arca pedig örömkönnyekkel teli, hisz az alkoval minden megadatott neki. Elsétáln a rudó herceg végül kedvesével, de önnön maga ellen fordult megvetéssel. Hátranéz utoljára ott hagyott barátjára, ki térdel meg annyi arannyal egymagában. Visszafordul, s leereszkedik melléje, megöleli, s ekképpen szól feléje. Látod, szimborám, itt meg annyi arany, de egymagad mindez oly hasztalan. S ki tud varázsolni nekem reményt, képes az bizony másra is felénk. Mit mondasz ezennel, egyetlen barát? Kísér haza engem, s Ázbiatát. Azon nyomban örvénylik ezernyi dukát, a manó aranyból öltött kocsis áruhát. Színarany hintó lesz temérdek pénzből, megindulnak lovatlan hajtva széltől. Így találta meg a herceg kedvesét, melyben meglátta önnön szellemét. A harmadik lett végül a kamarás, velük tartott Malimudri apró kamarát. Aranyhintó meg sem állt hetet hét határon, forrásig hol a dúeret francia tájon. S mire hazavitték az ezernyi boldogságot, otthon kinyíltak a hegyvidéki tulipánok.